Örömmel hallgattuk Martonoszki Pista bátyátodat, aki Nyíregyházáról jött, hogy tárulatos szólójával megnyissa a Fili 35-öt. A zászlóhajtás jelezte, hogy a Fili 35 ünnepélysorozat elkezdődött, és ma estétől egészen vasárnap este 10 óráig egyfolytában ennek a jegyére töltjük a napjainkat, óráinkat és gondolatainkat, ezt foglalkoztatjuk. A Fili, aki nem tudná, mert most van először itt, az most megtudja, hogy egy 140 tagú együttes, 40 tagú zenekarral és 100 tagú kórussal, akik ezen a színpadon 1982. júniusában léptek először közönség elé, de májusban kezdtük az első próbákat. Akkor nagy hajam volt, fekete bajuszom, több ezerszer ennyi erőm, és egy elképesztő nagy létszámú iskola közösségnek voltam a zenetanára. Képzeljétek el, hogy osztályonként több mint 40 gyermek volt. Azt jelenti, hogy csak a 8-osok 80-an voltak, de az 5-esek majdnem 90-en voltak. Az iskolánk létszáma akkor 500-nál nagyobbat ért. Itt az iskola, amelyik most alig egy szűk 200 km. Tehát volt, akiből válogatni, és zenetanár elődjeinek köszönhetőleg a zeneoktatás, a hangszeres oktatás is már működött az iskolában. Természetesen fiatal zenetanárként vonós együttest alapítottam, természetesen megalakult a vonós zenekar, az iskola egy kis vonós részleg és kicsi vonós zenekar volt, meg az iskola Székelyruhás gyerekkórusából 1982. júniusi évzáróján lépett először színpadra a gyermekfilharmónia. Akkor még nem tudtuk, hogy ez lesz a neve. Akkor csak azt mondtuk, hogy az iskola kórusai és zenekarai, és egy évre rá, amikor kiderült, hogy ezzel országos fesztiválon is tudunk jelentkezni, 1983-ban, akkor megszületett a 3 kicsifejes logó, és megszületett a gyermekfilharmónia elnevezés. Látjátok a logót. Ezek a vonósok, ezek a fúvósok, ez a nagyszájú pedig a kórus. Így gondolkodjuk, így viseljük mi a gyermekeket, hogy ő a gyermekfilharmónia. 35 év nagyon nagy idő. Csodálkozom, hogy azóta nem csak a örökös gyermekfilharmónia, hanem az utódaik, illetve elődeik is szívesen muzsikálnak, szívesen vesznek a kezükbe hangszert. Erre a gyönyörű választ kaptuk holnap este a pénteki Fili születésnapi koncerten, ahol az öreg Filit is megcsodálhatjátok, meg a jelen pillanatban működő gyermekfilit. Az idén nem csak a gyermekfilharmónia több gyerekfordulót, hanem a baloldali falon látható jó barátom, úgy hívják Zoli bácsi, Kodár Zoltán, híres zeneszerző, híres szólista, híres zenepedagógus, zenetanár, aki kimondta azt a nagy szót, amely számunkra a muzsikálásunk alapértelmét jelzi, hogy a zene mindenki. A zene nem csak azoké, akik nagyon jól tudnak énekelni, vagy valamilyen hangszert birtokolnak. A zene azoké is, akik egészen jól énekelnek, de nagyon szeretnének jól énekelni, nagyon szeretik a muzsikát. Nem csak azoké, akik nem tudnak, vagyis nem csak azoké, akik tudnak muzsikálni valamilyen hangszerrel, hanem azok is, akik szeretnének, de még jobban szeretnék hallgatni ezt a zenét. Tehát úgy az előadóké, mint a hallgatóságé, a zene mindenki. Kodály Zoltán annak érdekében, hogy az egész ország zenéljen, az egész ország énekeljen, hozza létre az Énekes Magyarországot, különféle kottásfüzeteket talált ki, különféle módszereket, úgy hívjuk, hogy Kodály módszer, meg abszolút szolmizáció, meg mindenféle tudományos megnevezései voltak az ő ötleteinek,
hogy az iskolába és az iskola után is a gyermekek énekeljenek, felnőtt korokat énekeljenek. Az ő elképzelése az volt, hogy amikor az anya a magzatát a mélyében hordozza és énekelni méltóztatik, akkor azt a gyermek hallja valamilyen módon, és képzeljétek el, úgy születik meg a gyermek, hogy már tud énekelni. Már eleve az első pelenkás visőgállását már énekhangjon fogja tenni. Érdekes elképzelés volt, érdemes ezen elgondolkozni, főleg a kismamáknak ajánlom, hogy ezt próbálják. Kodály Zoltán 1882-ben született, 1967-ben halt meg. Pillanatok alatt kiszámoljátok, hiszen jók vagytok matekből, hány évet élt Kodály Zoli bácsi. 1882-től 1967-ig. Na jó, most 85 éves korában múlt el, 85 éves koráig végig a zene foglalkoztatta, rengeteg népdalt gyűjtött, nagyon sok helyre eljárt Székelyföldön. Ő írta azt a daljátékot, aminek Székelyfonó a neve, de még más daljátékokat is írt, például a Háriános, például a Cinkapannát, ahonnan tanultuk azt a gyönyörű életeket, hogy nagy is Tehát, Kodály Zoli bácsiról is emlékezünk most ezekben a napokban. Ezt az egész Fili 35 és Kodály Zoltán 85 című csodálatos történetet a Csíkszeredai főkonzulátus is támogatta, de a budapesti Filiért alapítvány is pénzügyileg támogatta, és ami a legfontosabb, munkával, énekszóval és rengeteg próbára járással a Gyermekfilharmónia alapítvány nevű Gyerekfilit is támogatta. Sőt, ők támogatták, hiszen rengeteg munkaórát belétettünk, de erről megint csak holnap este fogunk hallani. A Kodály évforduló tiszteletére elkészítettünk egy különleges találós kérdés sorozatot. A találós kérdés sorozat egy A4-es lapon 20 kérdés, amiben többek között azt is tudjátok olvasni, hogy körülbelül hány centi magas volt Kodály Zoltán. Marián 3 válasz. Kodály Zoltán mit javasolt a kormánynak? Marián 3 válasz. A legjobb válasz bekarikázva és az eredménytáblázatba kijelölve nyerhetsz ezekkel a feladatlapokkal óriási nagy ajándékokat, pénzeket, és valami elképesztő gazdag leszel, hogyha ezt kitöltöd teljesen, pontosan, hiánytalanul. Elárulom nektek, hogy nem fog sikerülni, mert vannak benne beugratos kérdések is, de mindenképpen azt tudjátok, hogy aki ebben a játékban részt akar venni, az a kijárat mellett levő széken talál ezekből a feladatlapokból egy csomót, vehet ki egyet-egyet, meg vannak számozva ezek a lapok, a megszámozott lap alján levő szelvényt letépet, és a saját számokkal és galambocskákkal elrakod, kitöltöd az egész lapot és bedobod a postaládánkba, ki van állítva külön egy postaláda, és holnap este már elkezdhetsz érdeklődni, mivel nyertél. De a végső nagy, erőteljes hirdetés szombat este lesz a koncert között, a két koncert között, és akkor megtudod, hogy valójában Kodály Zoltánról mennyit is tudhatsz. Szabad használni internetet, mobil, mindent szabad használni, még a saját eszedet is. Mert vannak olyan kérdések, amit nem fogsz tudni az internetről lebűvölni, mert annál firkásabb kérdések, de ezt rátok bízom. Magyarán szólva, fel van dobva a labda, a pattok, vegyétek fel és töltsétek ügyesen a szelvényeket. Holnap este, holnap után reggel tegyétek be a postaládába, hogy holnap után este, szombat esti koncerten lehessen kiértékelni. Ez volt a híradó. Most jön a film. A film arról szól, hogy Fili
35, 4 nap zenei estét. A ma estén 4 fellépő érdekességben lesz részletek. A megnyitó Pista bácsit már hallottátok, ő nem számított elé, váratlan felajánlás volt, nagyon köszönöm. Kedves megnyitó volt, legalább cseréltek. A következő, amit ma este fogtok hallani, akiket ma este fogtok hallani, a Canticum Novum egyházi együttes, Szentegyházasfalvi katolikus egyházi kórus, jó részük gyerekvitag volt, egyesek még mindig aktívan bejárnak a Filibe dolgozni, segíteni. A Canticum Novum együttes Tamás István kántor karnak fogja vezetni. Azután következik egy csodálatos művésznő, akit itt a ciripelő versenyen ismertünk meg 4 évvel ezelőtt, Borbély Bannának hívják, és Nyíregyházáról külön meghívott volt, külön azért érkezett, mert nagyon szeretném hallani, a sziszegős, kígyós versét. Fantasztikus az a vers, de nem csak az van, az is a gyermek. Egyesek már hallották, látom, mosolyognak, ez a vers sokatok számára nagyon izgalmas lesz. Az elzártságban élő, de szabadságra vágyó szegény kígyósnak a történet. Egy picit a mi történetünk is, Erdélyben, Székelyföldön. A harmadik fellépő nekem egy nagyon kedves rokonom, úgy hívják, hogy Ház Márton, fuvalaművész. Harmadik, tehát a fia, Marcika, ő Bukarestben 4 évet járt fuvolán. Ő vezeti be az utolsó fellépéshez való hangulatot, a Kodály Zoltán Hári János intermezzoját fogja fuvolán eljátszani, kísérleti szálazon, és azután következik a fő meghívottunk, a hegykői Hári János diákelőadás, Kodály Zoltánnak ez a nagyon kedves, nagyon élvezetes, színes daljátéka, Hári János hantás, obsikos katonának a galambjairól egy érdekes színjáték. Kívánok nektek jó szórakozást, a mai 4 előadót jó tapsoljátok meg, és kívánom nektek azt is, hogy készüljetek fel arra, hogy holnap is egy teltházas kemény este lesz, az öregféli és a gyermekféli koncertjét fogjátok meghallgatni, ami után Fátyás Nemet utcabálni, és filmeknek és meg egyéb mindenségek vannak, a plakáton kívülben szerint. Holnap után erdőültetés, este pedig a debreceniek és a bukarestiek műsora, még azután lóverseny, főzőverseny, este pedig a Szentegyházasfalvi Górbanda és a Nyíradonyi Balcér táncstúdió előadása. Mindez Kodály és a gyermekművaldanda jegyében. Köszönöm, hogy meghallgattatok. Ezennel megnyitottam a Szentegyházasfalvi Fili napokat, Fili 35, éljen sokáig. Szeretettel köszöntünk mindenkit. Az elején hallgassák meg Charpentier Tedeum című művet. Ez a Téged Isten dicsérjük egy háladása. A Fili 35 emlékére minden kegyelmű.
nevet kapott a hittanban. boldog születésnapodra még 2000 ez a dal,
sok szeretettel Vekti, néked szépen. Játszós, az
Halleluja, az ének és egyetértünk. Nagyon szépen énekeltetek. Köszönjük szépen. Jutalmatok még ma rég kulcstartó és ugyanannyi sörjegy a holnap estétől működő sörcsapunkra, és holnap este még egy nagyon különleges ajándékba lesz része ennek a drága kórusnak. Vezetőjük Tamás István Karnak, büszkék vagyunk, hogy a megye egyik legszebben szóló egyházi kórusa itt pont a mi telepnél is méltóztatunk. Köszönjük szépen, fogadjátok szeretettel azt a mindenit. Aki a Szentegyházi Ciriperő Nyíregyháza Szentegyháza vetélkedő többszörös díjazottja, személyes meghívottunk itt a ma esti műsoron. Elmondja a Vízi Sikló címét. Nógrádi Gábor, Vízi Sikló. Vipera vagyok, meneküljetek! Vagy talán nem látjátok villámló gyorsasággal kilökődő nyelvemet? A mérgem halálos, gyorsan ölő. Aki hozzám ér, a szörnyű kínokkal fogja bevégezni nyúlkálós életét. Vipera vagyok. Egy fenét vagyok, Vipera. Bár az volnék, akkor nem lehet volna hozzám nyúlni az a karikalábú pisák öcsi meg a barátja. Nem mertek volna egy befőttes üregbe zárni és hazavinni. De hát hogyan védekezzen a szegény vízisikló, ha se harapni nem tud, se folytani. De még hétfeje sincs, mint a rokonomnak, a sárkánynak, hogy legalább halálra ijeszte az efféle siklórablókat. Meneküljetek! Halálnak halálával haltok hely! Vagyis meg. Talán nem ismertek fel? Ha! Én vagyok a 8. utas, a Vipera. Ha kedves az életetek, Irgum-burgum, meneküljetek! Na, ezek feksziszegetek, mint egy teáskanna. Csak vigyorognak és kocogtatják az üveget. Tudatlan, idióta banda. Most hogy magyarázzam meg, hogy védett vagyok? Azt sem tudják, mi az, hogy védett. Ezek talán még az állatot is egy ellel és 2 ével írják, mert szerintük múlt idők. Az efféle barbár terroristák miatt fogunk kihalni mi is. Pedig a természet körforgásában ránk nagyobb szükség van, mint az efféle pisáköcsikre. Mert ha mi nem vagyunk, elszaporodnak a rovarok, felborul a természet rendje, és akkor az embernek is befelejzett. De kinek hiányzik egy pisák-öcsi? Rettegjetek! Pokoli kínokat fogtok elszenvedni, kutyaütők! Az agyamból kiinduló mikrohullámú izékkel idehívom az egész családomat, és a viperák özöne fogja elárasztani mind a 2,5 szavátok. Átoktátok! Micsoda hülyeségeket találok már itt, te jó vízisikló édesanyám, és ezt sem használ. Ahelyett, hogy összecsinálnák magukat, elhatározták, hogy kivisznek a piacra eladni. A gonoszságnak nincs határa. Ezeket tényleg meg kellene harapni, csak tudnák, hogy mivel. Fogjál csak meg, édesem, fogjál! Egy gyors villanás, és 2 apró pontvörös lesz majd a kézfejeden. Véged van, pisák!
gyógyszer halálos sebedre. Írd meg a végrendeletedet, de gyorsan, mert én vipera vagyok. Érted? Süsülélek. Vipera. És neked véget. Győzelem! Na, nem halt meg a piság, dehogy, hanem a piacon lecsapott rájuk az én megmentő angyalom, Ludas Csabi, 8. B. világiskola. Áldott az ő neve, bár kancsik a szeme. Lecsapott rájuk és felmutatta a Herosz zöld igazolványát. Herosz, ha valaki nem tudná, Herman Otto Országos Állat- és Növényvédő Egyesület. E-mail info@herosz.hu. Futott is a piság meg a barátja, mint akit megmart a vipera. Féltek? Ugye féltek? Merénylő terroristák. De féljetek is, mert a mérgem hatni fog, mint az izé. Na végre elfutottak pisákék. Engem pedig az én szabadító vitézem elvitte legközelebbi tó partjára, és elengedett. Jó tett helyében jót vágy, mondtam neki. Hálából nem haraptak halálra, pedig én vipera vagyok, vagy legalábbis majdnem. Szia! Hozták ide Pannikát, Nyíregyházáról. Számukra küldtem a sörjegyet, Panninak nincs. Ő is. Együtt szoktuk kitalni a ciripelőt, együtt gyűjtük meg a gyertyát, emlékeztek hozzá. Nagy megtiszteltetés számunkra, hogy hosszú évek óta minden évben ősszel a Szentegyháza Nyíregyházi ciripelőre eljöhetnek ide hozzánk. Még nagyobb megtisztelés az, hogy meghívtatok bennünket a 35 éves jubileumokra, az ünnepségetekre, és örömmel hoztuk el az Igvisz Egyesület és a Nyíregyházaknak az üdvözletét. Engedjétek meg, hogy egy ajándékot is, egy fotólagos ajándékot is átadjuk nektek, nevezetesen egy mandalát. A mandaláról azt kell tudni, hogy a Távol-Keletnek egy ugyanolyan szakrális alkotása, mint a székely embereknek a kopjafa. Minden részének jelentése van, és engedjétek meg, hogy egy mondattal elmondjam a jelentését, főleg azokat, amik rátok vonatkoznak majd. Ráckerdi Éva művésznőnek az alkotása, több mint egy hónapot dolgozik rajta. A vörös szín azt jelenti, legyetek hűek a szülőföldhöz, életerő, anyaföldhöz való ragaszkodás. Születésünk helye és ősi kultúrája a megsegítő erő. Narancs szín a társas kapcsolatok erősítése, legyen együtt a kórus. A barna szín az útszínek, a csapat a megfelelő ösvényen jár, csak így tovább. A kék azt jelenti, hogy érjen el minél több egészséges lelkületű emberhez a ti éneketek. A fehér, isteni fény legyen áldás rajta. Köszönöm szépen.
című daljátékának egy kis bevezetőjében. Marcikátok sem. Aminek egyik betanítója, mentora meg Székelyföldre importálni, exportálni drága energiaszarvósa. Úgy hívják, hogy Erzsike, az én sorstársam, kortársam 1000 kilométerre arrébb távol nyugatról, ő úgy nevezik a távol kelet, úgy távol nyugat, de csak egyszerűen Magyarország két sarkában vagyunk. Sok sikert, Erzsike, és örömmel várjuk az előadást. Szóval én is szeretném bevezetni ezt a kis előadást, hogy úgy fogadjátok, ahogyan ezt egy kicsit úgy illendő, hogy kell, hogy az igaz, hogy az eredeti, tehát Kodály Zoltán daljátékát dolgoztuk fel, a szövegkönyvét már pedig az eredeti szövegkönyvét, amit az Operaházakban is előadnak, Paulini Béla és Varsányi Zsolt szövegkönyve alapján készítettem, dolgoztam át gyermekfélelmező csoportra, és a leg eredeti, amit szoktunk a gyerekeknek mondani, a negyedik osztályosoknak, nálunk Magyarországon negyedik osztályban tanulja, Garai János írta, ez egy elbeszélő költemény, szoktam mondani, elbeszélő költemény, hát olyan, mint a János. Akkor ez volt a divat. Petőfi Sándornak is kortársa volt. Most ezt adja tehát elő a Vaskalai Rámszínpad, ott a függönyök készülnek, és ide pedig lecsicsültetem a Bolla Géza kórusnak a tagjait, akik most eljöttek hányadszorra, és talán ötödszörre jön hozzátok. 2007-ben volt először tulajdonképpen nézőben. Tehát Kodályék, ott van még bácsi, ugye, 5
eredeti daljátéknak a szövegéből szedegettem ki, tehát azt fogjátok hallani. Az eredeti zenekari részleteket fogjátok hallani itt magunk lejátszásról, és az eredeti dalokat is, illetve abból párat fogtok hallani. Tehát a teljes keresztrendszeret gyermekszínjátszó csoportra alkalmazva. Gondolkodtam azon, hogy mi is lehetne ennek az igazi műfaja, és azt válaszolom, hogy egy valamiféle iskoladráma. Az iskoladrámának a divatja a 16., 17., 18. században volt, és ténylegesen így tanítottak a szerzetesek, papok, így tanították a gyerekeknek, például okáért a vallásos történeteket, és például okáért a történelmet is. Hát akkor most ezt is fogjuk fel egyfajta iskoladrámára. Az elég szomorú egyébként, hogy II. József a szerzetes rendeket nagy részét betiltotta, és ezzel az iskoladrámák előjátékkal is tulajdonképpen befejeződött, és sajnos, hogy mennyi iskoladráma volt, meg sem tudják becsülni rengeteg, de írásban nagyon kevés maradt föl. Hát most ez egy 21. századi iskoladráma, amit most mi készítettünk el, a Fertőtáj általános iskola tanulói, hogy fogadják őket nagyon-nagyon sok szeretettel.
Az én szívemet bánnak húzza, mert fülelmetlen Mária Lúza. Hús! Mondja kolléga, hogy miért ilyen szigorúak? Olyan rosszoknak gombóc a kutya semmivel, ha nem lenne katona. Gombóc ide, gombóc oda, de ha tudja, hogy a császár lánya, meg a császár felesége. Abban másképp kéne beszélni. Mérgesők és punktúr. Mikor jön már váltás, mikor jön már hári, ennek nem lesz jó vége. Hogy egy féltáj órára kiteszem a lábam, mindjárt baj van, gyere ördre! Hiszen minden Dunántúl, túl a Tiszámon egy csikós, nyájas túl. Isten hakiknak kötve, szürke téllel, pokroc nélkül, gazdás túl. Hiszen minden Dunántúl, túl a Tiszámon egy juhász, nyájas túl. Úgy főzik a jó paprikás, meg is eszik kis fellábat fakanánnyal, bográs túl. Hátekin, ententinus, tőlegetinus, tótű, budákoszasz, zakter, bakter, Bakterám, szörögapár. hű, állambarát. Mi a fene volni, csak épp Mária Lúza, ő felségénél vagyok kacsis. Mária Lúza, ő tulajdon fölség személyénél? Hát ő is itt van. Így hát az egész kísérletével együtt. Oda ment várja a szabadulást. Ez a szőrös gurkus nem enged át bennünket. Hári János, segíts! Csinálj valamit! A császár leány is itt van! Ez nem lehet igaz! Hát Toma, halljál, ez lenne a barátság. Hagyjon végül! Eressze át őket! Nem, hát akkor most meg, én fogom meg a dolog végét. Jaj, Szent Isten! Vége a világnak! Éjszakadás, földindulás! Mi történik itt? Milyen erős János! Jaj, de jó! Szabadok vagyunk! A gombviselés földrengést küldött a segítségünkre. Ha nem is földrengés, de az Jánosnak. Majeszté, összuszárjon ez három mellékhozzám. Bőségen kiszabadítottam, szabadozunk viszont. Ilyen erős embert még nem láttam. Vitéz, a köszönet nem fog elmaradni. Bemutatom a császár leány, Mária Lúza kíséretét. A szuperhölgyekkel viszik a bódnő, Esztrel a bódnő, édesanyja a császárné, és Aranyszínbára. Ez egy kényeskedő, butalibáta, lénynek sem ártanak. A császárni csendes fehérő, jó szíve van. Ez az Aranyszín báró neves, helyre kutya rossz ember, a száj, mint a mész, a lelke, mint a nadrökja. Ezt parancsot elvisz ruhát is, és most mint akar, hogy le a bajusz, hallottad ilyet. Hanem furcsa, hogy édesapám ő felsége mindig panaszkodik, hogy milyen nehéz jutást tört kapni. És itt, az Isten háta mögött ilyen pompás legényekre akar az ember. Készülj huszár, mert viszlek magammal Bécsbe, édesapám testvérei közé. Bécsbe! Bécsbe. Majeszté, nagyon megbecsülni nekem az ég kapitányom. Úgy látom nem akkor, hanem mondok ide meg valamit. Te teljesíted az én kívánságomat, én pedig neked 3 kívánságodat teljesítem. 3 kívánságomat? Akármit kívánni? Akármit. Mit is kívánjam? Hát nekem volna jó, fölség úgy hiába dolgoz. Azt kéne, hogy boldog ezen úgy tudnak. Nem lesz, gyerünk tovább, a második. Egy, itt is. A második kívánságom, a harcválság
adassék vissza a roháért, a bajuszszentély végébe, hagyassék. A fejedelmi szó olyan, mint a Szentírás, a bajusz marad. A harmadik, hogy ezt talán őszik is ültünk a Bécsben. Bécsben? Bécsben? Tessék? Megígértem, teljesítem. Indulunk! És ha lesznek zavarok, kik csinálták a magyarok? Nem is jó az akkor. Nem áll, hiszen legutoljára jöttek, az már csak mindig előmelyen. Igazad van, János. No, gyere, mindjárt meg is igazítsuk. Önfelsége, első Ferenc császár. Ó, híres magyar huszár, hallottam híredet. Aztán volt olyan, hogy ilyen elég magyar vitézet. Nagyobb annyi születésű jobb kérem. Nagyjából, ott még nem voltunk. Nincs annál feltelmálnak. Ez a úr szép ugyanaz időszak, nagyon négy. De hát Bécs városa csak szegít nagyon. Édesomám kiskertjén halálni, hogy Bécs városára. Mindig csak nagyapod meg Hári, de szeretném már likvidálni. Értik az édesapám? Most már élnek időben bizony. Már szélén volt a sírnak. Szívére ment a közvény. A közvény, oszd meg, gyógyult. Hol van? Túlélte? Nem beteg? Hogyan gyógyult meg? Meggyógyult, meg, hőkemény tanyi. Atyát! Jaj, édes Ferencem, hogy téged is kigyógyítan ebből valaki. Ő felségének is ez a baj. Ne is kérdezz, volt már ilyen összes doktora. Mondd már, az Isten áldjon meg, hogyan gyógyult meg azután? A fütesi harsasszony megcsinálta a kenőcsöt. Miféle kenőcsöt? Hát, hogy így kenőcsöt. Mondja, János, mondja le ezen ugrát! Először is fog egy 7 éves gyíkot. 7 éves gyíkot! Azaz levágjuk a farkát. Levágjuk a farkát! A farkát kockákra vágjuk. Kockákra vágjuk! Azaz 2 marék kutyatejet. 2 marék kutyatejet!
kitikkat, sundás, klott. Ketepettek, kitikkatak, sundás, klott. Akkor letentek pincébe, mindent péntekésről fogják kívánni. A negyedik pénteken feloldott és kész. De olyan ember nem is akad erre, aki felmerne ülni Luciferre. Luciferre! Ne féljen, amikor megyek, megölöm még azt a vad. Halljál le azt, imádom, miért macerálja magadékben ezt a derékkész? Én nem macerálom, csak soknak találom, hogy éjjel-nappal, este reggel, ekkora hűvó van egy parasz gyerekkel. Hát parazsjának az is igaz, de az is igaz, hogy nincs meg egy ilyen dali a testtőrségben. Az a viola, az kell nékem, arra fáj a fogam már nagyon régen. Nem adok olyan, hogy nem Tudja a kánya, de lehet, hogy megbánja. Úristen, állj a Luciferet! amelyik már 3 gyalogos silolászkar ott kettény elég van. Felugrott az emeletes istálóra, most a háztetőn táncolnak. Uram, ne hagyj el! Szent Isten! Júj! Majestét, közmuszáj Johannes már jelentem. A Luciferbe kötöttem az akolba a bárányok közé. Ott a hely. Az adja át. A legjobb lovasnak. Lapja fehér, pecsétje piros. Tudják-e, mi ez a papíros? Ugyan mi lehet egy ilyen kis hitvány levélben? Napóleon adta, hogy legyen nálam. Ha szükségem van rá, csak bátran használjam. Nagy tász lesz, ha fizetek, mert ez nekem hadüzenet. Háború csinál! Háború lesz a viola véget, vállalom a felelősséget. Háború lesz a viola véget! Csak ne rígy, hamar vége lesz majd ennek is. Most elég a dolgod után, etezd meg a kétfősas csüveit. Fejjel, ne lábatom, hogy ér a család. Ez katona dolog, adja át. Egy csukott a mai, 3/3 évig, azt tudtátok, hogy az enyémért adtatok enni. Csúcsú szöke, csúcsú barna, csúcsú mind a 3, a kakasom sem veszett el, nincs semmi károm. Egy harmadikja, fehér lábú lútja, még a Dunának is van tartva kuruszlikja. Cinória, manória, szegfőgyömbér, gyanória, szégyen a cicának, szégyen a macának, hogy nem fogott tegeret az ő kis fiának. Gyertek a Máriának,
31, 32. Generális úrnak jelentem 32. Akkor stimmel. Igen, uram, 32. Katonák, sorolkozó! Ide hozzám a tábori asztalra katonai értékkel. Megbeszéljük a haditervet. Lelépj! Igenis, generális úr! Itt van az operáció. Az operáció. Ott a világ vége, a NIX. A NIX. Itt vannak a franciák. A franciák. És itt vagyunk mi. Mi. Itt vannak a franciák. Itt vannak a franciák. Itt vannak a franciák. Adjál nekik pipát is itt ülünk, addig csak tanyázol. Ami az a magasság, ami szappangató francia istenina Isten, ebbe a kárpatérő cinegerát égetjük ebelasztni báróval. Hogy lesz ez most János? Marci bácsi, maga semmi első tőlünk, egy dolgot figyelj. A gyunagolyó, maga ne legyen ott. Érti a dolgát, nagyon érti. Tűzszakra ment, mennyien jönnek, és még jönnek egy néhányan. Közelednek, nagyon közelednek. No, ki vagy öcsém? Francia. Az a te vagy. De miféle a rangod? Honnan? Te hazudsz! Az a te rá, hazudik ám. Jó, kapitány vagyok. Följebb! Óvester vagyok. Megint hazudsz! A piskát ráják mókasadnak! Följebb! Bevallom, generális vagyok. Még följebb! Hová? Napóleon vagy nem vagy Napóleon? Személyesen. Hű, katonák! Mária Lúza ügyfelsége van itt. Hol van az uram? A világbeli nagy Napóleont elfogták? Végeztünk. El fogok válni. Én mehetek. Előbb egy kis jóvátétel. A károkért, a pusztításokért 25 000, 30 000, 50 000 tallér büntetés, továbbá, amiért Vitéz Johannes Hári, Nyarjabon község szülőként megmerte támadni, nagy híres asszonyra tartozik küldeni, aranylánccal tengerfutóval. Táncra huszárok! A jó lovas katonának, de jól vagyon dolga. Eszik, iszik a sátorba, semmire sincs gondja. Hely életbe jön élet, ennél szebb sem lehet, csak az gyűjjön katonának, aki ilyet szeret. A zöld mezőn megpuskázik, nyer az ellenségtől. A kvártéron mulattozik, nyer a menyecskétől. Te életbe dönt élet,
ennél szebb sem lehet, csak az gyűjjön katonának, aki ilyet szeret. Élet, begyőnt élet, ennél szebb sem lehet, csak az gyűjjön katonának, aki ilyet szeret. Hű katonák, Ferenc császár őfelsége és a császár lény. Hát az meg ki? Őrsi a csatatéren. Már megint itt vagy. És most hallgassátok meg az okostól. A győzelem hírére emelem balra a hős Johannes Hári generális úrra. Éljen vitéz Johannes Hári, generális úr! Éljen, éljen! Mindakár várjám, sőt, nem egy szószaporítás volna felsorolni. Kihirdetem, hogy Hári Jánosnak adom egyetlen szép lányomat, Lujzikát. Hári Jánosné leszek! Meg aztán Ferenc császárságomat is. Aztán mire lehújom a szememet, úgyis mind a tiéd lesz. Szegény vagyok, szegénynek születtem, a jóságnak igazán szerettem. Az idegekben voltam, tudom, most lett szegény igazán belőlem. Őrse! Majestét, felséges uram, császár, életem halálom kezébe ajánlom, az nem lehetséges, hogy felségedbe érnek. Van érdekel már párom ezen a világon, őrzök mindenkit. Hazamegyünk, őrse! Hiszen te bolondá tartottál engem. Akkor én leugrom a nézre. Lujzikám! Hadugorjon, hadugorjon! A világ vége elmaradt, Mária Lujza nem marad. Hisz tudja azt az élő, és tudja azt a hold, hogy nincs oly vitéz a földön, mint Hári bátyja volt. Aranyalát! Sörjegyek elmaradtak a kulcstartó, és ez nem Hári mese, fogadjátok szeretettel, és holnap este ezt még megtudjuk a Filicsi prózzal, hogy jöjjétek haza. Szeretettel. És köszönjük a meghívást. Mi is köszönjük a diákszínjátszókat, az éles odáival, alkotókat, Szeretnék tiszta szívből gratulálni a Filinek is, Ács Sándornak is, fogadjátok sok-sok szeretettel. A szövegből most elég volt, én nem mondok semmi többet, úgyhogy két csattanunk.
Kedves barátaim! Úgy számítottuk, hogy ma este 2 órán keresztül ünnepeljük a Fili 35-öt, de mire késve kezdtük, ezért most késve fogjuk egy kicsit végezni, hiszen egy mesével küld el titeket Borbély Pannika aludni. Hallgassuk meg azt a meséjét, amit a Ciripelőn elmondott, hogyha fejvállalók vannak, váratlan felkérés. Pannika pajzán meséjével tértek nem egészen nyugodt álomra ez éjszakán, és alig várjátok a holnapi napot. Köszönjük szépen a hegykői barátaink előadást, a határállomást, a burgot és a egész áriános mesét bemutatva. Ti most a közönség leszek, és egy igazi tévre mesét meghallgatunk. Holott, aki nem kazag a végén. 8 perc múlva mentek el ügyesen aludni, egyes gyerekeknek van még egy pici Mikulás feladatot ma este, erre azt hiszem, hogy is lesz. Magyar népmese. Volt egyszer egy szegény asszony, annak meg egy suhanc fél Jancsinak hívták. Egyszer azt mondja a szegény asszony, egyszer azt mondja Jancsi, édesanyám asszony, szétnézek én már a szomszéd faluban, keresek magamnak egy szép jányt, de hát itt nálunk nem találok. Várják, fiam, megszöm ezt a 10 rőt vásznak, varok neked gatyát belőle, ha már ilyen nagy legénynek tartod magad. Vizsergett a Jancsi vére, alig győzte kívánni a beteszövést. Elballagott hát gatya nélkül. Szerencséje volt, mert találkozott egy igen szemrevaló jánnyal, azt addig alig útba rógatott a jányos háznál, hogy rászakadt az este. Azt mondják neki, Jancsi, maradj itt az éjjel, erre induljál be a feneketlen sötétségbe, mert még rád ijeszt valaki. De Jancsi csak szabódott. Arra gondolt, hogy hát mégsem fekete egy idegen háznál gatya nélkül. Nem maradhatok, nem alhatok, mert még anyám asszonyné valami bajom történt. Akárhogy marasztalták a fiút, falra hány borsó volt minden szó, tehát Jancsi nekivágott az éjszakának. Otthon azt mondja az édesanyjának, édesanyám asszony, várjon nekem gyorsan legalább egy gatyát, mert én már legény vagyok, azt tudva rógatok. Ha ott másztálnak éjszakára, nyuszkán maradok. Jó van, fiam, leszőttem a vásznakat, 3 rőgből varok neked gatyát, a többit meg meghagyom későbbre. Ahogy készen lett az anyja, Jancsi majd kiugrott a bőribe, úgy örült a gatyának. Felhette sebesen, azt vígan fütyerészre szedte a lábát a szomszéd faluba. De nagy izgatottságában megcsavarodott a hasa. Egy bokor mögött letolta a nadrágját, de a gatyáról megfeledkezett, ha nem volt ő hozzászokva, az bújt bele. Hát, mit fog mit tenni? Letolta végül, tisztára mosta a patakban, majd felakasztotta egy bokorra száradni. Ő meg lehenteredett, az még a gatya száradt, el is szenderedett. Mikor fölkelt, már estél vett, azt mondja, csí, a terem buráját, de szépen átoludtam a délután. Nyaka közé vett a lábát, és szaladt a szeretőihez. Eszébe se jutott a száradó gatya. Mikor Mariskáig házához közeledett, megnyugodott lassan, mert látta, hogy a jány már ott várja a kapuban. Büszkén felszegte a fejét, mert eszébe jutott, hogy hát ő már nem suhanc gyerek többé, hiszen gatyája van. Mondja is a jánynak. Na Mariska, most már itt alhatok nálatok, mert nekem is van. Mi van nekem? Jaj, hát mi van nekem, mindjárt megmutatom. Na, ha mutassad már, mert megöl a kíváncsiság. Erre Jancsi letolta a nadrágját érni. Mariska meg összecsapta a két kezét. Jaj, szent Isten, de hosszú. Hosszú. Hát még 7 rők otthon maradt. Mariska erre úgy megijedt, hogy beszaladt a házba. Jancsi meg csak akkor nézett végig magán. Azt látta, hogy nyuszkán van. Hát szégyenletében felrántotta a nadrágját, és szaladt hazáig.
de még most is szalad a hazanevél. Gyerekek, ha már megvolt az esti mese, akkor énekeljünk el egy búcsúdalt ma estére, és a holnapi viszontlátásig, de a gagyáról ne felejtsd.